múlt héten Bazsó kolléga elég csúnyán póruját, talán emlékeznek még, SsangYong Rodius. Rohammentőt kellett ráhívni, defibrillátor, szívújraindítás, néni az utcán rosszul lett a látványtól, és ezután annyira bátrak voltunk, hogy elhoztunk még egy SsangYongot, a cég hobbi terepjáróját, amit ráadásul ugyanaz az ember tervezett, mint a Rodiust, de azt kell, hogy mondjam, tulajdonképpen pánikra semmi ok. Ez az autó nem ronda, vagy legalábbis nem olyan ronda, mint a Rodius. Nézzetek meg jobban, mi van furcsa rajtam. A történelmi gyökerek a fontosak, eredetileg ide volt írva az autó hátuljára a régebbi SsangYongoknál, hogy Powered by Mercedes-Benz, és addig írkálták rá az autóikra, hogy Mercedes motor van bennük, amire egy kicsit már maguk is el nem hitték, hogy ez igazából egy Mercedes, és ennél a Rexonnál látszik, hogy ez tulajdonképpen egy afféle kedélyes Mercedes paródia. Ugye hát egyszer a Kiának szabad volt az Opirusnál Mercedes hűtőrácsot, akkor nekik miért is ne? Ez teszi az autót teljesen non-eurokonformá, ez inkább Bangkok, Szingapur, 4 méter és 72 centi, nagyon kevés hiányzik a klasszikus bálna merci hozhoz. Irtózatos nagy bálna, hatalmas csomagtartóval, fél köbméter így alapban ledöntött hátsó ülésekkel, majdnem 2 köbméter, viszonylag jól pakolható csomagtér. Itt vannak bizonyos... Micsoda? Ha! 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 Természetesen hátul is, hát egy bálna tökéletesen kényelmes, szinte le se kell ülni. Fellépőről jut eszembe egy igazi offroados, azonnal kiköp, hogy kérem szépen fellépő, ennél fogva akadnánk fenn bármilyen terepakadályon, de tulajdonképpen ez nem szoroz, hiszen ha alá nézünk, látjuk, hogy ez egy klasszikus létravázas konstrukció, és itt vannak a létraváz vasai alul, tehát a fellépő nincsen lejjebb. De a legérdekesebb természetesen, hogy a SsangYong Rexon nemhogy még mindig Powered by Mercedes-Benz, hanem régebben például a régi Mustangban még Mercedes teherautómotorok voltak, ez viszont ugyanaz a 2.7-es, hogy is hívják a Mercedesnél, CDI, mit tudom én, tehát ugyanaz a turbódízel, ami a rendes Mercedes személyautókban van. Hát a beltérés, a vezetőülés, azt mondom, ebben a 10 milliós kategóriában rendben van. Mondjuk itt most órákig fikázhatnék olyan apróságokat, mint például ez a faberakás a kormányon, vagy ez a fabetét. Szóval, hogy ezen a fán nem, hogy madarak nem csiripeltek soha, de én még talán a polimerláncokat is megvonnám tőlük, mert talán ez még a műanyagnál is valami olcsóbb dolog. Nem is tudom, préselt papundeklé, még ha alá raktak volna valamit, hogy ne így szóljon és ne így zörögjön. Duruzsol a Mercedes 163 lovas turbó dízele, amihez hát nem árt egy ilyen 2 tonna közeli kaszninál. Most vertük le az alját, azt hiszem, jól vagy? Nagyon. Szóval pontosabb inkább a 340 Nm nyomaték, hogy ez az erő! Egy Mercedes, a Mercedes által intelligensnek, hűha, na most, Mercedes által intelligensnek mondott automata váltón keresztül jut el, és abból következtetvén, hogy az eleje még egyszer se ért le. Csodálatos! Szóval azért ilyen nagy a szám csak, azért merek itt ezzel egy motocross pályára hajcsúrozni, mert barátaim a Niva klubosok a közelben csapatnak éppen. Teljesen jó, hát kicsit féltem tőle, hogy ez a 2 tonna közeli bálnatest majd megsüllyed a homokba, de hát egyelőre még az sincs, pedig rá is foghatnánk az esetleges kudarcot a koreai aszfalt gumikra, ugye körülbelül a Rákóczi útra hitelesített Kumho nyári gumik vannak az autón, és geometriából jeles. Na jó, bocsánat, elnézést. Mi történt? Hát
Mondhatnánk, hogy felütéses defekt, de itt valahol eleredtett a ragasztás, hogy én nem tudom járni kerékcsere ezzel. Na jó, egy kicsit csaltunk, igénybe vettük a telefonos segítséget kínunkban, hiszen sajnos az autóban véletlenül egy Rodius használati utasítás volt. És mennyire okos dolog, hogy előre billenthető ugye az ülés, és itt van alatta a kerékkulcs. Ez a titokzatos szerszám, amivel kiszabadítjuk a pótkereket. És egy hamutartó, ha esetleg rágyújtanánk. De most már megnézem ezt is. Ez a szerszám készlet egy Rextonhoz. Mondjuk koreai sose romlik el. A Fóti motocross pálya nem tudott kifogni a Rextonon, viszont azt mondta Rudi, a Niva klubelnök, hogy itt Csobánka mellett csináltak egy kis vizet, úgyhogy adunk egy lehetőséget a Rextonnak, hogy ott is bizonyítson. Elveszett a rendszámunk? Úgy tűnik, leesett a rendszám. Akárhogy számolok, és 30 év. Ma már csak anyám szólítunk, hogy kisfiam, de a gyerekek közül bácsiznak sokan. Ajaj. Az mit a vége? Utólag már sopánkodni kár. A tanulság tehát röviden, száraz cross pályára bármikor benevezhetünk egy SsangYong Rextonnal. Ilyen vizes trutymos területen viszont el kellene a diffizár, az sajnos nincs benne, tehát trutymos területre menjünk túrázni a nívások társaságában. Szép volt a nyár, jó volt a csók, kár, hogy már vége. Bárhogy is fáj, úgy érzem én, mégis megérte. És az elveszett rendszám is előkerült.